Valának pedig pásztorok, kik kinn a mezőn hálnak vala, és vigyáznak vala éjszakán az ő nyájok mellett. És íme az Úr angyala hozzájuk eljöve, és mondanékik: Isten
És lőn, hogy az angyalok elmentek volna őtőlük, mondának a pásztorok egymásnak. napkelet felől jövének Jeruzsálembe bölcsek, és mondának, hol vagyon zsidóknak királya, ki született, mert láttuk az ő csillagát napkeleten. Este későn a kert alatt jártak, fényes csillagot az égen láttak, fényes csillag csak azt jelentheti, hogy mi népünk útra kell indulni. És az Úr angyala hozzájuk is eljöve, és mondanék, Thank you.
És lőn, hogy az angyalok elmentek volna tőlük, mondának a bölcsek egymásnak. No, hát mi is keljünk velünk, festeljünk le, menjünk el, menjünk el, Csillag, melyet láttak vala, előttük megyen vala, és megáll, ahol a gyermek vala. És bémenvén megtalálták a gyermeket az ő anyjával, Máriával, és az ő kincseket elé hozván adának néki aranyat, tömjént és mirhát. Ezen közben pedig megjövének a pásztorok is, és megtalálják Máriát, Józsefet és a kisgyermeket, aki a jászolban fekszik vala. És leborulván mindnyájan úgy imádják vala a kisgyermek Jézust.
Amen.